Názáret nem volt fontos város, sem politikai központ, sem jelentős zarándokhely. Egy kicsi település volt Galileában, és ez a szó valójában nem csak a méretét írja le, az életmódját is. Az ilyen közösségekben a stabilitás nem írott törvényeken vagy nagy intézményeken múlt, hanem egy sokkal közvetlenebb rendszeren, a hírnéven. A hírnév tőke volt, hitel volt, társadalmi engedély volt, és amikor ez megtört, az élet drágábbá és törékenyebbé vált. Názáretben szinte minden a családi hálózatokra és a mindennapi munkára épült. A gazdaságnak kevés mozgástere volt. Egy háztartást kézzel és megállapodásokkal tartottak fenn. Az élelmet a termések, a csere, a megbízások, a jó és rossz évszakok biztosították. Az emberek nem halmoztak fel nagy készleteket, ezért a közösség nem csak szomszédság volt, túlélési mechanizmus is. Aki a körön belül volt, segítséget kapott. Aki megbélyegződött vagy elszigetelődött, elvesztette a támogatást, elvesztette a lehetőségeket, és lassú hanyatlásba juthatott. Ez a környezet ideális volt arra, hogy a nagy hatalom elhaladjon mellette, ugyanakkor ideális volt arra is, hogy a kis hatalom, amelyet a társadalmi ítélet képviselt, teljes legyen. Rómának és hatóságainak nem kellett minden házat felügyelniük az élet ellenőrzéséhez, elég volt az adók, a kötelezettségek és a helyi igazgatás súlya. A birodalom hatása leginkább a gazdasági nyomásban és abban az állandó emlékeztetőben volt érezhető, hogy az emberek uralom alatt élnek. Lehet, hogy nem láttak minden nap egy légiót, de látták az adószedést, hallották a rendeleteket, és megtapasztalták azt az érzést, hogy erőfeszítésük egy fölérendelt struktúrát tart fenn. Názáret ezen a térképen perifériaként működött. Nem termelt hivatalos diskurzusokat, nem összpontosított gazdagságot, nem rendelkezett Jeruzsálem láthatóságával, sem a nagy útvonalak forgalmával. És ez a periférikus helyzet formálta a település jellemét. Az emberek gyakorlatiasak, bizalmatlanok és szigorúak voltak a közösségi renddel szemben. Amikor az élet kemény, a hibát megbüntetik, az eltérés pedig veszélyessé válik. Az erkölcs ebben a kontextusban nem csupán vallás volt, eszköz is a társadalmi szövet megőrzésére. Ebben a keretben élt József. Alakja akkor érthető meg igazán, ha a mesterségét nézzük még minden idealizálás előtt. József építési és javítási munkákkal foglalkozó kézműves volt, egy olyan mesterség képviselője, amely az ő korában valódi kézügyességet, anyagismeretet és konkrét problémák megoldásának képességét igényelte. Nem volt nemes, nem volt hivatalnok, nem volt intellektuális tekintéllyel bíró írástudó, élete megbízásokból tartotta fenn magát, a megbízásokat pedig bizalom révén lehetett megszerezni. Egy faluban a bizalom nem beszédekkel épül, folytonossággal épül, az ígéretek betartásával, az alapvető dolgokban való megbízhatósággal, azzal, hogy nem viszünk konfliktusokat mások küszöbére és nem keveredünk botrányokba. Egy kézműves, aki gyanúba keveredik, elveszíti a munkáját. És a munka elvesztése ebben a rendszerben nem egy rossz hónap, a háztartás biztonságának szétesése. Ezért József számára a becsület nem spirituális dísz volt. Gyakorlati szükséglet volt. A mesterség a társadalmi helyét is meghatározta. József nem tartozott sem a vallási, sem a politikai elithez. Ez azt jelentette, hogy nem voltak hatalmi eszközei arra, hogy megvédje magát, ha a közösség rámutatott. A védelme a neve volt, és a neve attól függött, hogy a közösség továbbra is igazságosnak, megbízhatónak és stabilnak lássa őt. Egy tartósan fennálló pletyka ítéletté válhatott anélkül, hogy bárkinek alá kellett volna írnia egy dokumentumot. Mária egy másfajta, ugyanolyan vagy még keményebb sebezhetőségben élt. Élete, a család, a közösségi normák és a női szereppel kapcsolatos elvárások mentén volt strukturálva.
A mozgás és a döntés szabadsága korlátozott volt, nem azért, mert ne léteztek volna jellemes nők, hanem mert a társadalmi struktúra határozta meg a lehetségest. Ebben a rendszerben egy nő teste nem magánügy volt, nyilvános olvasata volt, és ez a nyilvános olvasat összekapcsolódott a családi becsülettel. Ezért amikor Mária és József kapcsolatáról beszélünk, nem gondolhatunk modern értelemben vett jegyességre. Ez egy társadalmilag elismert és jogi súllyal bíró eljegyzés volt. Ez azt jelentette, hogy a kötelék már formális elköteleződésként létezett, még ha a teljes együttélés nem is valósult meg. A közösség számára ez az elköteleződés látható volt. A törvény és az erkölcs számára komoly volt. Felbontása nem informális gesztus volt, felismerhető felbomlást jelentett világos társadalmi következményekkel. Ez az adat teremti meg a történet valódi légkörét. Názáretben egy olyan esemény, amely úgy tűnik, hogy megbontja az eljegyzés rendjét, nem marad az intimitásban. Üggyé válik, és egy kis faluban egy ügy történetté válik. Egy történet hírnévvé válik, a hírnév pedig sorssá válik. A falu ezen felül olyan tér volt, ahol a társadalmi kontroll mindennapi módon működött. Nem volt szükség arra, hogy valaki bírónak nyilvánítsa magát. Elég volt a suttogás, a kitartó tekintet, a szelektív hallgatás. Tudták, ki melyik házba lépett be. Megbeszélték, ki kivel ment el, számolták az időket. Összehasonlították a naptárakat. Amikor az erkölcsi rend a közösségi identitás része, egy nő teste bizonyítékká válik mások számára, és egy férfi viselkedése nyilvános vizsgává. Ez magyarázza, miért volt Názáret különösen veszélyes környezet bármilyen rendellenesség számára. Ha valami nem illett bele, nem volt mód sokáig elrejteni. A közelség elkerülhetetlenné teszi, és a közelség hatást hoz létre, a nyomást. József és Mária ebben a nyomásban léteztek már a törés előtt is. Mindkettőjük élete már előre meg volt jelölve az elvárások által. Neki otthont fenntartani, megbízhatónak lenni, építeni, neki egy házasság felé vezető átmenet részévé válni, megőrizni a becsületet, illeszkedni a közösségi rendbe. Az elvárások nem voltak egyenként tárgyalhatók, a társadalmi játék szabályai voltak, és aki megszegi a szabályokat, fizet. Mária eljegyzés, terhesség és a megbélyegződés kockázata. Amikor a terhesség ténnyé vált, Mária élete megszűnt magánügy lenni, és potenciális közösségi problémává vált. Nem azért, mert valaki már feljelentette volna, hanem mert egy olyan közösségben, mint Názáret, a test előbb beszél, mint a személy. A terhesség ideje nem alkuképes, halad előre, láthatóvá válik, magyarázatokat követel. És a kor társadalmi logikájában az eljegyzés azt jelentette, hogy ez a magyarázat elkerülhetetlenül jogi és erkölcsi volt, nem csupán személyes. Mária nem informális kapcsolatban élt, egy elismert kötelékben volt elkötelezve. Ez azt jelentette, hogy bármilyen, az elvárt kereten kívüli terhesség alapértelmezés szerint a hűtlenség vagy a szövetség megszegésének gondolatához kapcsolódott. Még ha nem is létezett azonnali formális vád, a puszta lehetőség egy nagyon konkrét társadalmi mechanizmust indított be. Gyanút, suttogást, fokozatos elszigetelődést. És ennek a mechanizmusnak anyagi következményei voltak. Egy megjelölt nő elveszíthette a közösségi támogatást, családja nyomás alá kerülhetett, a házasságon belüli jövője összeomolhatott, és az elkötelezett férfit is magával ránthatta a hitelvesztés. Ezért a terhesség első hatása nem egy romantikus válság volt, hanem túlélési válság. Máriának számba kellett vennie, mi történhet, ha az ügy nyilvános beszéd témává válik. Ebben a közegben a büntetés nem csupán szégyen volt. A szégyen az eszköz volt. A társadalmi cél a fegyelmezés, a megbélyegzés és az elrettentés volt. Az eredmény a marginalizálástól a közösségi hatóságok keményebb beavatkozásáig terjedhetett, attól függően, hogyan értelmezték az esetet, és mennyire akartak példát statuálni. Mária emellett strukturálisan sérülékeny helyzetben volt. Fiatal volt, formális hatalom nélkül,
és ki volt szolgáltatva annak az elbeszélésnek, amelyet mások építettek róla. Egy olyan világban, ahol a női hitelesség törékeny lehetett a kollektív véleménnyel szemben, elég volt, hogy a falu kiválasszon egy verziót, és az a verzió erősebbé váljon bármilyen magyarázatnál. És ilyen esetekben rendszerint az egyszerűbb verzió győz. Letért, elárulta, megszégyenítette. A bonyolultság nem versenyez jól a gyors ítélettel. Van egy kulcspont. Még ha Mária el is mondta volna tapasztalatának igazságát, azt az igazságot nem lehetett társadalmi bizonyítékokkal alátámasztani. Nem létezett emberi mód arra, hogy egy személyes kinyilatkoztatást elfogadható nyilvános bizonyítékká alakítsanak. És amikor nincs elfogadható bizonyíték, az ítélet a kronológiákra támaszkodik. Hónapokra, dátumokra, időkre. Az emberek számolnak. Az emberek összehasonlítanak. Az emberek eldöntik, hogy a naptár stimmele vagy sem. Ezért a terhesség nem csak biológiai tény volt, társadalmi kronológiai probléma is. És a társadalmi kronológiát fegyverként használják. Ebben a helyzetben a hallgatás nem gyávaság volt, hanem stratégia. A túl sok beszéd felgyorsíthatta a tüzet. A hallgatás nem biztos, hogy eloltotta, de késleltethette. Máriának időre volt szüksége, olyan térre volt szüksége, ahol a terhesség előre haladhatott anélkül, hogy nap mint nap kérdéseknek, tekinteteknek és megjegyzéseknek lenne kitéve. Ebben a szakaszban érthető az a logika, hogy egy biztonságosabb családi környezetbe vonuljon vissza, ahol egy idősebb és tisztelt nő jelenléte tompítóként működhetett. Itt lép be Erzsébet, mint támaszpont. Nem narratív díszítésként, hanem gyakorlati döntésként. Olyan helyet keresni, ahol Mária történetét nem darálja le azonnal a pletyka. Erzsébet háza két értékes dolgot kínált. Először is távolságot Názáret mindennapi tekintetétől. Másodszor egy felnőtt erkölcsi tekintéllyel bíró alakot, aki képes volt menedéket és megtartást adni anélkül, hogy botránnyá tenné a helyzetet. Társadalmi szempontból ez számít. Egy egyedülálló és megjelölt fiatal nő célpont. Egy tisztelt rokon házában élő fiatal nő sokkal nehezebben támadható következmények nélkül. Ez az elmozdulás az időre is hatással volt. Az eltávolodással Mária heteket nyert közvetlen kitettség nélkül. Egy ilyen esetben a hetek aranyat érnek. Mert lehetővé teszik a döntések rendezését, teret adnak a családi mag gondolkodásának, és megakadályozzák, hogy a falu átvegye az elbeszélés irányítását, mielőtt József cselekedne. Ez volt a kulcs. Ha József impulzívan reagált volna, az ügy visszafordíthatatlanul nyilvánossá válhatott volna. Ha József körültekintően reagált, volt mozgástér a kár kezelésére. De még menedékkel sem oldódott meg magától a probléma. A központi kérdés továbbra is József volt, mert Mária sorsa nem csupán attól függött, amit ő mondott, hanem attól is, amit József eldöntött. A formális elköteleződés Józsefet a várt társadalmi válasz középpontjába állította. A közösség rátekintett, hogy lássa, miként javítja ki a helyzetet. És ebben az elvárásban van egy kemény részlet. Sokszor a közösség arra kényszeríti a férfit, hogy megmentse a becsületét a nő elpusztításának árán. Mária ezért kettős feszültségben élt. Egyfelől viselnie kellett a terhességet, valamint ennek a szakasznak a valós fizikai és érzelmi hatását. Másfelől egy olyan férfi döntésétől függött, amely az egész életét meghatározhatta. Ha József nyilvánosan eltaszította volna, a falu felfalta volna. Ha József titokban elengedte volna, elkerülhette volna a kár egy részét, de akkor is megbélyegezve hagyta volna. Ha József kiállt mellette, akkor mindketten a gyanú célpontjává váltak volna. József. A dilemma, a csendes távozás és a parancs az álmokban.
Józsefnek nem kellett, hogy a falu beszéljen, hogy megértse, mi készülődik. Egy olyan faluban, mint Názáret, a hír nem az ajtón jön be, hanem a tekintetek összegéből, a furcsa szünetekből, abból, ahogyan egy szomszéd köszön anélkül, hogy a szemébe nézne. Még mielőtt valaki hangosan kimondta volna, a terhesség már tény volt, amely meghatározta mindenki beszélgetését. És ezzel a ténnyel József két általában nem együtt élő erő között rekedt, a norma és az együttérzés között. Ismerte a hely működését, mert abból élt. Tudta, hogy az élete, a munkája és a neve törékeny egyensúlytól függ. Egy kézműves lehet ügyes, de ha az emberek abba hagyják a bizalmat, az ügyesség nem elég. Azt is tudta, hogy Mária fiatal, és ha a falu úgy dönt, hogy példaként állítja, a bukás brutális lehet. A közösség nyomása arra készteti a férfit, hogy megmentse a becsületét, és a becsület megmentése a gyakorlatban gyakran azt jelenti, hogy az asszonyt feláldozzák, hogy a többiek nyugodtan lélegezhessenek. József értette ezt a logikát, és éppen ezért félt tőle. A legvárhatóbb reakció nyilvános lett volna. A kapcsolat megszakítása látható módon, elűzés, megjelölés, távolság tartása. Ez a út azonnali társadalmi védelmet biztosított volna Józsefnek. A falu igazságosnak tapsolta volna, és az egész terhet Máriára hárította volna. De József nem akarta ezt a megoldást. Nem azért, mert közömbös lett volna saját szégyene iránt, hanem mert tudta, hogy a nyilvános kitettség ítélet. Nem csupán egy formalitás volt. Ez egy nyitott ajtó volt arra, hogy mások a rend nevében a legrosszabbat tegyék. Ezért az első döntése csendes volt. Elválni botrány nélkül. Megtenni a szükségest anélkül, hogy tüzet gyújtana. Gyakorlati szempontból ez az elképzelés egy dolgot célozott, a kapcsolat megszakítása a lehető legkisebb kár mellett. Nem volt tökéletes megoldás. Nem tisztította meg mindenki előtt. A pletykák akkor is léteztek volna, de elkerülte a legveszélyesebb mechanizmust, a nyilvános jelzést, amely felhatalmazza a közösséget a büntetésre. Ez a szándék azt mutatja, hogy József a következményekre gondolt, nem az impulzusra. Egy kis helyen a különbség a diszkrét szakítás és a nyilvános szakítás között nem a papíron van, hanem azon, amit a papír engedélyez. Egy nyilvános szakítás céllá teszi a nőt. Egy diszkrét szakítás megsérti, de megakadályozhatja, hogy elpusztítsák. Mégis ez a döntés nem volt könnyű. Fel kellett adnia egy már elképzelt jövőt, el kellett fogadnia egy projekt összeomlását, és el kellett viselnie a megszégyenítést teljes védelem nélkül. Mert még ha titokban is, József tudta, hogy a falu hónapokat számol. És aki hónapokat számol, annak nincs szüksége jegyzőkönyvre, szüksége van naptárra és rossz indulatra. József ugyanúgy csapdába esett volna egy olyan beszélgetésben, amelyet nem ő irányít. Aznap éjjel a konfliktus erősebbé vált. Nem külső vitaként, hanem belső küzdelemként. József problémája nem csak társadalmi volt, morális is. Nem tehetett úgy, mintha semmi sem történt volna. Nem tehette, mintha a világ változatlan maradt volna, ugyanakkor nem akarta fájdalmát erőszakká változtatni. Ez a pont tartott a feszültségben. A megsértett férfi, aki nem akar ártani, hogy megkönnyebbüljön. Ebben az állapotban az álom megszakította a logikát, amelyet követett. Nem volt zavaros álom, sem értelmetlen képek keveréke. Egy iránymutató élmény volt, amelyet az emlékezetben az a tisztaság miatt őriznek, ahogy megváltoztat egy döntést. Az álomban az utasítás egyenesen jött. Ne félj befogadni Máriát és megtartani a kapcsolatot. A mondat pontosan a megfelelő ideget érintette. A félelem valós volt. Félelem a falu ítéletétől, félelem, hogy megjelölik. Félelem, hogy az élete teljesen szétesik, félelem, hogy nem tudja megvédeni őt. Félelem attól, amit az emberek tennének, ha felhatalmazva éreznék magukat. Az álom nem tagadta ezeket a veszélyeket. Szembenézett velük egy parancs formájában. Ne cselekedj félelemből.
És a parancs oka még döntőbb volt. A terhesség eredetét nem szabad árulásként értelmezni. Amit József a szövetség megszegéseként látott, azt másként kellett érteni. Isteni cselekedetként, beavatkozásként, amely nem függött emberi döntésektől. Ez teljesen megváltoztatta a konfliktus tengelyét. Ha József engedelmeskedett, már nem takarta a botrányt, hanem egy küldetést tartott fenn. Ha József engedelmeskedett, már nem egy férfi volt, aki a kárt minimalizálni próbálta, hanem egy férfi, aki állást foglalt egy felsőbb rend utasítása előtt. Ez a fordulat nem oldotta meg a társadalmi problémát. Komplexebbé tette, mert Mária elfogadása azt is jelentette, hogy a közösség nem fog hitni neki. Nem volt mód arra, hogy ezt az eredetet bizonyítani lehessen, hogy a falu elfogadja bizonyítékként. A falu nem a kijelentés alapján működik, értelmezés és kontroll alapján működik. Ha József befogadta Máriát, egész életére gyanú tárgyává vált. Az emberek arra következtethettek, hogy ő a biológiai apa, és hogy minden előre történt, vagy arra következtethettek, hogy gyenge, vagy bármi másra, ami illik az erkölcsükbe, de az álom nem kínált alku lehetőséget, egy utat kínált megtartani. És megtartani ebben az esetben sokkal többet jelentett, mint házasság vagy együttélés. A testet pajzsként használni, cipelni egy történet terhét, amelyet normális módon nem lehet elmagyarázni. Élni az idegen tekintetek árán, hogy Máriát a közvetlen ütéstől megvédje. József új döntéssel ébredt, amely nem a társadalmi logikából, hanem az engedelmességből született. És ennek a döntésnek, hogy hatása legyen, gyakorlati kell legyen. Nem elég hinni, cselekedni kell. Egy kis közösségben a tettek rögzítik a történetet. Ha József befogadja Máriát, világosan kell tennie. Fél megoldások nélkül, kétségeket nem mutatva, olyan gesztusok nélkül, amelyek táplálnák a pletykát. A falu beszélni fog így is, de József határozottsága megakadályozhatja, hogy a pletyka agresszióra hívja fel a figyelmet. A befogadás azt is jelentette, hogy újra szervezze a háztartást. Nem csak érzelmileg, hanem a mindennapokban. Megvédeni őt a kitettségtől, támogatni szükségleteit, biztosítani, hogy a terhesség a lehető legkisebb kár mellett haladjon, csökkenteni a szükségtelen kapcsolatokat, megakadályozni, hogy a konfliktus nyilvános ügy legyen. Más szóval József teljes értelemben jogi támaszték és gyakorlati védelmező szerepet vállalt, és ez az elfogadás nem törölte a belső konfliktust. József nem vált kételyek nélküli szoborrá. Továbbra is egy olyan ember maradt, aki tudja, hogyan működik a világ. Tudta, hogy a mások ítélete nem áll meg egy privát kijelentés miatt, de most a döntése központja nem az ítélet elkerülése volt. Az volt, hogy megtartsa azt, amit megparancsoltak neki. Ezen a ponton a történet abba hagyta, hogy Názáret pletykájától függjön, és külső erőktől kezdett függni. Mert még ha József el is tudta volna tompítani a helyi nyomást, létezett egy nagyobb mechanizmus, amely nem kért engedélyt senkitől. A birodalmi hatalom és rendeletei. Egy család élete határhelyzetben lehetett egy intim ügy miatt, és mégis egy adminisztratív eljárás hatására kellett mozognia. Ez része volt az időszaknak, az egyén alkalmazkodik vagy összetörik. József, már elhatározva, hogy Máriát megtartja, megértette, hogy feladata nem a falu meggyőzése, hanem a családja egyben és talpon tartása. És ez a feladat a terhesség legkényesebb pillanatában összeütközött egy felülről jövő utasítással, egy olyan parancssal, amely nem tett különbséget egy nyugodt ház és egy összeomlás szélén álló ház között, a nyilvántartás, amely kötelezte mindenkit, hogy megjelenjen származási helyén. Augustus rendelete és a születés Betlehemben. A rendelet Rómából indult, ahogy egy birodalom rendeletei indulnak, anélkül, hogy megkérdezték volna, kit érint. Augustus Cézárnak szüksége volt számokra, ellenőrzésre és nyilvántartott hűségre, és a rendelet kötelezte minden családot, hogy bejegyezzék magukat a saját származásuk szerint. Ez nem volt csupán adminisztratív számlálás.
Olvasható volt úgy is, mint a birodalmi rendszernek való engedelmesség nyilvántartása, egy mód arra, hogy minden házat a római gépezethez kötjenek. József számára ennek az utasításnak azonnali következménye volt. Visszatérni az őseihez kapcsolódó helyre, mert a családi vonala Dávidhoz kötődött, és ez Betlehem felé terelte őt, Júdeában. A probléma nem elméleti volt. Betlehem körülbelül 145 kilométerre délre feküdt Názárettől, és Mária már a terhesség utolsó hónapjaiban járt. Nem kényelmi út volt, kötelezettség volt, amely éppen akkor esett, amikor Mária teste pihenést kért. József már meghozta a maga álláspontját a falu előtt, fenntartani a kapcsolatot, támogatni Máriát, fenntartani a terhességet nyomás alatt. Formalizálták közös életüket, és József önuralmat gyakorolt, ami nem volt jelentéktelen egy olyan faluban, ahol mindenki figyelt. A házasság nem teljesedett be a születés előtt, hogy megvédje a titkot és elkerülje bármilyen jelet, amely még rombolóbb értelmezéseket táplálhatott volna. Ezzel a valósággal a hátukon Róma rendelete nem hagyott mozgásteret. Mozogni kellett. Az út Betlehem felé legalább 2 egyértelmű lehetőséget kínált. Volt egy rövidebb út, amely Szamárián átvezetett, körülbelül 70 kilométer, de veszélyes volt, mert át kellett kelni egy területen, ahol a zsidókat megtámadhatták. Volt egy hosszabb út a Jordán völgyén keresztül, amely biztonságosabb volt a veszély szempontjából, de fizikailag fárasztóbb, mert megkétszerezte a távolságot és több nap gyaloglást igényelt. Bármelyik út is, a költség magas volt. József számára a logisztikai felelősség és az út kockázata miatt, Mária számára a haladó terhesség testi terhe miatt mozgás közben. A rendelet nem csak rájuk hatott, ezreket mozgatott. Ezért Betlehem nem várta őket nyugodtan. Egy kisváros hirtelen hullámokban nyelte el az embereket, akik kötelezettségből tértek vissza. A természetes következmény a túlzsúfoltság volt. Tele házak, elfoglalt udvarok, sarkok improvizált ágyakká alakítva. Nem volt ez egy világ, ahol szállodák álltak rendelkezésre. Ez egy olyan világ volt, ahol a vendégszeretet a tényleges tértől függött, és a tényleges tér kimerült. Az érkezés nem törölte el az út fáradtságát. Felhalmozta. Józsefnek néhány órán belül kellett megoldania a lényeges dolgokat. Hol szálljanak meg, hogyan védje Máriát, hogyan találjanak helyet, ahol szülhet, ha a vajúdás elkezdődik. De a helyzet a legrosszabb volt egy nyugodt kereséshez. Túl sok ajtó, túl sok ember, túl zajos és kevés türelem. Senki sem várta a galileai párt. A legtöbben a saját zsúfoltságuk túlélésére törekedtek. Ebben a nyomásban a megoldás végül az lett, amit akkor választanak, amikor nincs ideális lehetőség. Elfogadni egy helyet, ami nem volt formális szoba. A család az alsó szinten, vagy a legkisebb védett térben maradt, az a fajta terület, ahol további emberek koncentrálódtak, amikor a főház tele volt. Évekkel később is az emlék erről a zsúfoltságról része maradt a képnek. Nem egy tágas házban laktak az elejétől, hanem először egy zsúfolt helyen, és csak később tudtak stabilabban élni Betlehemben. A születés ebben a keretben történt. Felkészülési lehetőség nélkül, garantált magánélet nélkül, sürgősségi körülmények között. És ami jelként maradt, nem volt zászló vagy nyilvános hirdetés, hanem egy extrém sebezhetőséget mutató otthoni jelenet, a gyermek bepójálva, egy jászolban fekve. A pólyák nem díszítés voltak, hanem módszer. Ebben a kultúrában egy újszülött bepójálása a test melegének, védelmének és biztonságának biztosítására szolgált. A később jelként ismételt mondat nem a luxust írta le, hanem a törékenységet. Egy függő baba a lehető legelérhetőbb és legstabilabb helyre téve, amit abban a pillanatban meg lehetett tisztítani. A jászol sem volt költői kép, amely a későbbi képzeletből született. Valós tárgy volt. Egy itató,
egy rögzített tartály, amelyet az állatok etetésére használtak. A szülés pillanatában hasznos felületként szolgált, mert tartós volt, kéznél volt, ki lehetett üríteni, és egy zsúfolt térben lehetővé tette a gyermek elhelyezését viszonylag biztonságos helyen, miközben a ház továbbra is tele volt mozgással. A jel tehát nem a hatalomról beszélt. Egy előjogok nélküli kezdetről beszélt. József azonnali támasza lett mindennek. Máriát idehozta a birodalmi parancs miatt, megszerezte az egyetlen elérhető helyet, és most a frissen született gyermeket a kezében tartotta, mint visszavonhatatlan tényt. Nem volt itt az ideje a hírnév, pletykák vagy magyarázatok gondolásának. Itt volt az ideje a hőmérséklet fenntartásának, vízbiztosításának, Mária támogatásának a szülés után, annak megakadályozására, hogy a külső káosz bejusson a területükre. A világ tovább forgott odakint, de számukra a világ az alapokra szűkült. Légzés, takarás, túlélés, és így egy Róma rendelete által túlzsúfolt városban a gyermek megszületett díszlet nélkül, nyilvános bejelentés nélkül, bepójálva és egy jászolban fekve. A pásztorok éjszakája és az első hír, ami elterjedt. Az éjszaka továbbra is úgy zajlott, ahogy mindig a Betlehem melletti mezőkön. Voltak pásztorok, akik őrséget tartottak, a nyájat a szabadban gondozva, felváltva, hogy ne aludjanak el, figyelve a farkasokra, tolvajokra és minden furcsa mozgásra a sötétben. Nem voltak papok vagy írástudók, nem voltak férfiak, akiket nyilvános beszédre képeztek ki, és nem kellett semmilyen hivatalos verziót fenntartaniuk. Foglalkozásuk miatt társadalmilag peremhelyzetben voltak. Rituálisan tisztátalannak tartották őket az állatokkal való folyamatos érintkezés miatt, és a hírnevük olyan alacsony lehetett, hogy bizonyos körülmények között a szavuk nem ért annyit, mint egy tiszteletre méltó tanúé. Ugyanabban az éjszakában a történet nem egy lassú jelről, vagy egy szubjektív benyomásról szól, amit a fáradtsággal lehetne összetéveszteni. Egy hirtelen betörést ír le. A jelenlét hirtelen megjelenik, és a reakció fizikai, azonnali, bénító félelem. Az üzenet az egyetlen mondattal kezdődik, amely képes eloszlatni ezt a félelmet. Ne féljetek! És rögtön közli a hírt olyan pontossággal, amely nem hagy helyet enyhe értelmezésnek. Jó hír nagy örömmel az egész népnek. Egy megváltó születése Dávid városában. Krisztus az Úr. A címek nem költői céllal vannak megadva, azonosításra szolgálnak. Megváltó, messiás, Úr. Szavak, amelyek a rossz helyen kimondva veszélyesnek tűnhettek volna, de azon az éjszakán olyan férfiaknak szóltak, akik a városon kívül a hatalmi struktúráktól távol éltek. A legkonkrétabb a jel volt. Nem ígértek nekik csillagot egy palota fölött, sem kíséretet. Egy ellenőrizhető adatot adtak. Megtalálják a gyermeket bepójálva, a jászolban fekve. A megerősítés nem látható nagyság lesz, sebezhetőség lesz. Egy újszülött, aki egy itatóban fekszik, a lehető legkevésbé ünnepélyes helyen, mintha az üzenet már az első perctől kezdve hangsúlyozná, hogy ez nem követi az emberi presztízs szabályait. Az ég nem korlátozódott egyetlen hírnökre. A jelenetet az égi hadsereg tömege bővítette, egy kórusos jelenlét, amely az üzenetet kiáltvánnyá alakítja. Dicsőség Istennek és béke a földön. A kép szokatlan a kontraszt miatt. Egy sereg, amely nem a hatalom gyakorlására jön, hanem a béke kinyilvánítására. Egy csapat, amely nem emberi trónus köré gyűlik, hanem egy pásztormező fölött jelenik meg. És amikor ez a jelenlét eltűnik, az éjszaka visszatér a szokásos formájába. Hideg, sötétség, föld, állatok lélegzése. A pásztorok nem maradtak vitatkozni azon, hogy képzelték-e mindezt. Azonnali döntést hoztak, elmennek Betlehembe, hogy lássák, amit nekik hirdettek. Ennek valódi költsége van, mert egy nyájat éjszaka hagyni kitettséget jelent a veszteségnek. Mégis sürgősen elindultak. Megérkeztek a városba, és úgy keresték, ahogy ilyen helyzetben szokás. Kérdezgetve, házról házra járva,
követve a nyomokat, amíg meg nem találták a jelet igazoló jelenetet. És megtalálták. József, Mária és a gyermek a leírt helyen, bepójálva, a jászolban fekve. Ekkor a történet már nem volt családi titok, mert a pásztorok nem hallgattak. Elmesélték, amit láttak, és amit mondtak nekik a gyermekről. És úgy mesélték, ahogy az ember még mindig remeg az esemény miatt, intézményi szűrő és protokoll nélkül, a lehetetlen hírt kapottnak hiszve. A hallgatóság reakciója ámulat volt. Az ámulat nem jelent automatikus hitet, de azt igen, hogy a történet elkezdett terjedni. És ami terjed, egy birodalmi rendelettel telített városban gyorsan eljuthat váratlan fülekhez. József számára ez a látogatás kétélű volt. Megerősítette, hogy a gyermek nem csak egy privát történet. Voltak külső tanúk, még ha marginálisak is, de egyben kitettséget is jelentett. Betlehem zsúfolt volt, emberek jöttek-mentek, családok zsúfolódtak, a türelem a határán. Egy csoport férfi, aki azt mondta, hogy megszületett a messiás, és egy házat jelölt meg, kíváncsiságot kelthetett, de veszélyes tekinteteket is vonzhatott, ha valaki politikai érdekkel hallotta a rossz szót. Mária másképp reagált. Nem kiáltott, nem vitatkozott, hanem őrzött. A történet hangsúlyoz egy belső gesztust. Mária megőrizte ezeket a tényeket, és a szívében mérlegelte, mintha darabokat rakna össze, amelyek még nem illeszkednek teljesen. A mezőn kapott hír, a fia fölé mondott címek, a jászol jele, az idegenek érkezése ezzel a bizonyossággal, mindez nem oldódott meg egyszerű magyarázattal. Felhalmozódott bizonyítékként, amely még nem alkotott teljes képet, ő nem beszéddé formálta, rendezett emlékként tartotta. A pásztorok visszatértek a munkájukhoz, dicsőítve Istent azért, amit hallottak és láttak, és a ház a mozgás után visszatért a relatív csendbe, abba a fajta csendbe, ami akkor marad, amikor elcsitulnak a külső hangok, és visszatér az alap. Egy csecsemő, aki táplálékra és melegre szorul, egy anya, aki felépül a szülésből, egy apa, aki rendezi a környezetet, hogy az élet ne szétesjen. Ez az élet nem lett könnyebb az égi üzenetek miatt, továbbra is szegények élete volt egy kemény világban. De az idő haladt, és az idővel jött a vallási kötelezettség, amit nem lehetett figyelmen kívül hagyni. A törvény eljárást jelölt ki a születés után. Volt egy meghatározott időszak, amely után az anyának fel kellett mutatnia felajánlásokat a megtisztulásért. Ráadásul az elsőszülött fiú megváltása egy konkrét fizetéssel járt az áldozó pap felé. Nem volt ez költség nélküli szimbolikus gesztus, konkrét erőforrásokat és utazást igényelt. József és Mária nem álltak abban a helyzetben, hogy tehetős családként jelenjenek meg. Maga a törvény figyelembe vette ezt a valóságot. Ha nem tudtak bárányt felajánlani, 2 madarat adhattak. Ez a kikötés pontosan meghatározta társadalmi helyzetüket. Teljesítésük a kevesek útját követte. Mégis teljesítették. Elkészítették az engedélyezett felajánlásokat, és összegyűjtötték az elsőszülött megváltásához szükséges pénzt. A gyermek karjukban és az ajándékok kézben elindultak Betlehemből Jeruzsálembe körülbelül 10 kilométerre, hogy bemutatkozzanak a templomban és elvégezzék a szükséges szertartást. A templomban való bemutatás és Simeon és Anna proféciái. 40 nappal a születés után eljött az idő, hogy betartsák a törvényt. Az út Betlehemtől Jeruzsálemig rövid volt, körülbelül 10 kilométer, de szimbolikusan hatalmas. Ezen az úton kereszteződött egy munkáscsalád szegénysége és Izrael legnagyobb vallási központjának ünnepélyessége. József magával vitte az elsőszülött kiváltásához szükséges pénzt, 5 ezüst siklát, a törvény által előírt összeget. Mária vitte a 2 gerlét, amelyek a gazdagok bárányát helyettesítették. Így, kíséret és ceremóniák nélkül beléptek a templomba egy pólyába csavart gyermekkel, egy fáradt anyával és egy csendes apával.
A jeruzsálemi templom nem csupán egy épület volt, egy egész világ hozzáférési szintekkel, udvarokkal, lépcsőkkel és hivatalnokokkal. A gazdagok drága áldozatokat mutattak be, a szegények a sorukat várták az állatokkal a kezükben. A zaj folyamatos volt, bégetés, mormogás, énekek, lépések, ebben az ismeretlen tömegben a gyermekkel lévő pár nem keltett feltűnést, de ott volt egy idős férfi, aki várta őket, bár nem teljesen tudatában volt ennek. A neve Szimeon volt. A források igazságos és jámbor emberként írják le, akit egy ígéret tartott életben évek óta, nem hal meg anélkül, hogy látná a messiást. Ez személyes elvárás volt, de nemzeti is. A római uralom idején sokan a politikai felszabadulásról álmodtak. Szimeon azonban mást várt. Izrael vigasztalása. Egy kifejezés, amely inkább a lelki megváltásról szólt, mint a katonai győzelemről. A beszámoló szerint a lélek arra indította aznap, hogy belépjen a templomba. Nem volt égi hang, vagy külső figyelmeztetés. Csak egy világos belső késztetés, az a fajta belső bizonyosság, amely a megfelelő helyre juttatja az embert a pontos időben. Amikor meglátta a párt a gyermekkel, nem kért igazolásokat vagy jeleket. Felismerte őket. Felvette a gyermeket és kimondta azokat a szavakat, amelyek később búcsúimaként maradtak fenn. Most, Uram, engedd el a te szolgádat békében, mert szemeim látták a te üdvösségedet, világosságot a pogányok megvilágosítására és néped Izrael dicsőségére. Ez nem magánáldás volt, a gyermek sorsának összegzése. Simeon abban a kis testben olyasmit látott, amit a templom hatalmasai és a papok sem láthattak, egy üdvösséget, amely nem csak Izraelre, hanem minden nemzetre kiterjed. József és Mária hallgattak, a meglepetés keveredett a tisztelettel. Simeon megáldotta őket, de következő szavai nem voltak megnyugtatóak. Máriához fordult, és egy jövőről beszélt, amely fájni fog neki. Ez a gyermek sokak esésére és felemelkedésére lett kijelölve Izraelben, és jel lesz, amely ellenkezésbe ütközik, és egy kard átszúrja a te lelkedet. Ez egy profécia volt az öröm közepette, figyelmeztetés a fényben. Nem emberi fenyegetésről volt szó, hanem egy élet elkerülhetetlen költségéről, amely a valóság felfedésével szíveket fog megosztani. Mi alatt Simeon beszélt, egy másik alak közeledett. Egy idős asszony volt, Anna, Fanuel leánya, Asser törzséből. Évtizedek óta özvegy, a templomnak szentelve életét, ismert az imádság és böjt életéről. A belső területen élt, szolgálva Istent éjjel-nappal. Ő is felismerte a gyermeket. Nem tett fel kérdést. Hálát adott Istennek, és beszélni kezdett a gyermekről mindazoknak, akik Jeruzsálem megváltását várták. 2 tanú, egy férfi és egy nő, 2 generáció, akik egész életükben vártak, látták azt, amit a többiek nem láttak. A rituálé folytatódott. József kifizette az 5 siklátot, a pap átvette az érméket és elvégezte az áldást. A gerlék felajánlása a parancsnak megfelelően történt, egy az égő áldozathoz, a másik a bűnért való áldozathoz. Nem volt pompa, sem nyilvános figyelem. A szertartás után a család lement a templom lépcsőin, és kilépett az utcák nyüzsgésébe. Az eladók, zarándokok és papok között elvesztek, mint bármely más csoport, amely naponta kibejár. De Mária most valami mást vitt magával. Nem csak az angyalok és pásztorok emlékét, hanem szavakat, amelyeket nem lehetett elfelejteni. Az ellentét erős volt. Egy szegény gyermek bemutatása a templom gazdagjai között, 2 idős ember beszél a megváltásról és a fényről, és egy profécia, amely a fájdalom gondolatát hozza a remény közepette. Az emberi logika szerint a születésnek csak örömnek kellett volna lennie. Simeon logikája szerint ez a konfliktus bejelentése is volt. Egy kard átszúrja a lelkedet. Senki sem tudta mikor vagy hogyan, de ezek a szavak árnyékként kísérték Máriát, miközben a gyermek nőtt. A törvény betartása után a család visszatért Betlehembe.
Ott az élet folytatta lehetséges ritmusát. József visszatért a munkához, javított, épített, vállalkozásokat végzett. Mária gondoskodott a kicsiről, aki már nem az első éjszaka újszülöttje volt, hanem egy gyermek, aki kezdett megállni a karokban, kíváncsian nézett és kinyújtotta kezét minden iránt, amit látott. A beszámoló megemlíti, hogy Mária minden mozdulatot, mosolyt, szót megőrzött. Nem mint egy átlagos anya, hanem mint valaki, aki a mindennapokban olyan jeleket érzékelt, amelyeket meg kellett jegyeznie. Az idő nyugodtan telt. Betlehem befogadta őket, ahogy bármely város befogadja az ott maradókat. József mesterségéről ismert volt, a gyermek pedig az erő és az intelligencia jeleit mutatta, ahogy figyelt és tanult. De a templomban töltött nap visszhangja nem múlt el. Az éjszaka csendjeiben Mária átismételte az idős ember szavait, és őrizte azokat a többi mellett, az angyal üzenetét, a lehetetlen utazást, a kölcsönzött helyen születést, a pásztorokat, a sötétben énekelt dalokat, és most az ígért kardot. Nem értette, milyen formát ölt majd az a fájdalom, de már tudta, hogy a legtisztább szeretet a legmélyebb sebet hordozhatja magában. Évekkel később, amikor Názáretben az élet visszatért a normális kerékvágásba, és Jézus a játék, munka és tanulás között nőtt fel, ez a profécia tovább várakozott, mint egy árnyék a szív szélén. Amit Simeon és Anna láttak a templomban, az nem csupán egy gyermek volt. Egy történet kezdett kibontakozni. És valamikor az útja során, amikor Mária a keresztnél állt, emlékezni fog arra a napra, arra az idős férfira, arra az intésre, és végül megérti, mit akart mondani. Egy kard valóban átszúrta a lelkét. A három királyok, Heródes számítása és a menekülés Egyiptomba. Amikor kiléptek a templomból, József és Mária Betlehem felé indultak az érzéssel, hogy teljesítették, amit kellett, de új aggodalom is jelentkezett bennük. Jeruzsálemben senki sem állította meg őket, senki sem tett kínos kérdéseket, senki sem csapott jelenetet. A legellenőrzöttebb hely szemében, Júdeában ők csak egy újabb szegény család voltak, a karjukban tartott csecsemővel. Betlehemben az élet újra az alapokra szorítkozott. Étel, pihenés, munka és a kísérlet, hogy fenntartsanak bizonyos normalitást egy olyan városban, amely még mindig az emberek mozgásától volt befolyásolva. Ahogy teltek a hetek, ez a normalitás stabilabbá vált. A gyermek már nem az első éjszaka újszülöttje volt. Nőtt, megerősödött, és a család alkalmazkodott egy lehetséges rutinhoz. Ebben az időszakban, amikor már stabilabb volt a letelepedésük, megérkeztek a látogatók, akik megváltoztatták az egyensúlyt. Nem a mezőgazdasági pásztorok voltak, nem a közvetlen környékről érkeztek. Keletről jöttek, és a történet, amely elhozta őket, nem királyokként írja le őket, és nem ad pontos számot. A funkciójuk alapján azonosítja őket. Mennyei jelek megfigyelésével foglalkozó férfiak, utazók, akik az eget nyelvként értelmezték, és akik úgy döntöttek, hogy az alapján cselekszenek, amit láttak. Az első hibájuk, amelyet sokan az első elkerülhetetlen tettüknek is tekintenek, az volt, hogy Jeruzsálemben keresték őket. Egy Rómának alárendelt király társadalmában a született király iránti érdeklődés nem kíváncsiság, lövésnek számít. A fővárosban a hír nem marad az utcán, felmegy. Heródes úgy fogadta, ahogy a hatalmasok bármilyen fenyegetésre utaló pletykát fogadnak, félelemmel és módszerrel. Nem azt kérdezte, ha igaz, azt kérdezte, hol és mikor. Nem áldozatként cselekedett, hanem számításból. Heródes már ismerte a szimbolikus teret. Júdea tele volt régi várakozásokkal, és Betlehem nem volt akármi falu. Ez volt a név, amely Dávid emlékéhez és az ígért királyság eszméjéhez kapcsolódott. Így a király azt tette, amit a paranoiából uralkodók tesznek.
szövegszakértőket hívott, értelmezést kért, megtalálta a hagyomány által jelölt helyet, és a proféciát működési térképpé alakította. Ezután privátban beszélt a bölcsekkel. Pontosságot akart, nem költészetet. Megkapta tőlük a kulcsfontosságú adatot, mikor jelent meg a jel. Mert egy Heródeshez hasonló ember gondolkodásában az idő cselekvési lehetőséget jelent. Ezzel az információval álcázott parancsot adott nekik. Menjenek Betlehembe, találják meg a gyermeket, és térjenek vissza, hogy tájékoztassák őt, állítólag azért, hogy ő is imádja a gyermeket. A maszk tökéletes volt, vallási udvariasság politikai szándék szolgálatában. A bölcsek elindultak Betlehem felé, és amikor megtalálták a házat, a jelenet nem egy palota volt. A lehető legnyersebb értelemben vett királyi család jelenete volt. Egy kisgyermek, egy fiatal anya, egy rang nélküli apa, egy luxustól mentes környezet. Mégis azt tették, amiért jöttek. Leborultak és ajándékokat kínáltak. Aranyat, tömjént és mirhát. 3 tárgy, amely az ókori világban értékkel és jelentéssel bírt, kézzelfogható gazdagság, rituális elemek és egy anyag, amely egyszerre kapcsolódott parfümhöz és balzsamozáshoz. József számára ezek az ajándékok veszélyes áldást jelentettek. Az arany fenntarthatta őket, ha nem volt munka, de le is leplezhette volna őket, ha valaki megkérdezte, honnan származik. Egy kiterjedt szegénység kontextusában a luxus vonzza a tekinteteket és a kérdéseket, és a kérdések terjednek. De a legnagyobb veszély nem a nép kíváncsiságában rejlett. A királyban volt, aki már kiszámolta. A bölcsek azonban nem tértek vissza Jeruzsálembe. A történet szerint álmukban figyelmeztetést kaptak. Ne térjenek vissza Heródeshez. Más utat választottak és eltűntek a politikai színtérről, mielőtt a palota eszközeivé váltak volna. A döntés, bár megmentette őket a bűnrészességtől, nem semlegesítette a gépezetet, aktiválta. Heródes várta a visszatérést. Amikor megértette, hogy nem térnek vissza, a távollétet gúnyként értelmezte, és egy ilyen király számára a gúnyt nem diplomáciával büntetik. Elővigyázatossági erőszakkal büntetik. Pontos hely nélkül az elméje brutális megoldást választott. A probléma széleskörű megszüntetését. Egy azonosított gyermek helyett úgy döntött, hogy minden olyan gyermeket megöl, aki a kiszámított időintervallumba eshet. Ezt a parancsot, amely a hagyományban az ártatlanok mészárlása néven ismert, Máté evangéliumának része, és történészek vitatták hatókörét és külső megerősítését illetően, de illeszkedik a régi források Heródesről alkotott profiljához. Egy olyan uralkodóhoz, aki szélsőséges intézkedésekre képes a trónja védelmében. Amíg ez zajlott, a figyelmeztetés újra eljutott Józsefhez, ismét álom útján. Nem volt vita, nem volt idő a tervezésre. Az utasítás sürgős volt. Keljen fel, vegye magához a gyermeket és az anyját, és meneküljenek. A döntő részlet a célállomás volt, Egyiptom. Kijutni Júdeából azt jelentette, hogy elhagyják azt a közvetlen sugárterületet, ahol Heródes gyorsan tudott cselekedni, és átlépni egy olyan területre, ahol a üldözés nem lett volna ugyanolyan hatékony. Józsefnek nem volt ideje búcsúzkodni vagy magyarázkodni. Az éjszakai menekülés az egyetlen, ami működik, ha az ellenség irányítja az útvonalakat, a híreket és a hatóságokat. A minimumot készítették elő, ruházat, egy kevés étel, a gyermek becsomagolva és a gyaloglás döntése. Ha az arany egy részét magukkal vitték, nem kapzsiságból, hanem logikából, egy száműzetést erőforrásokkal lehet fenntartani, és egy elmozdított mesterembernek idő kell, hogy újra építse ügyfélkörét. Az út Egyiptom felé nem sétarepülés volt. Sivatagos területeken és olyan útvonalakon kellett átkelni, ahol a biztonság a magányosság elkerülésétől függött. Egy kisgyermekes család számára a kockázat állandó volt. Éhség, betegség, erőszak. De a maradás veszélye rosszabb volt, mert célzott veszély volt. A menekülés menekültekké változtatja a családot. Olyan emberekké, akik nem választásból mozognak, hanem mert a hatalom úgy döntött, hogy létük elviselhetetlen.
Egyiptom ráadásul nem volt kulturális üresség. Régi és kiterjedt zsidó közösségek voltak, különösen olyan városokban, mint Alexandria, és ez a jelenlét minimális hálózatokat biztosíthatott, közös nyelvet, ismert vallási gyakorlatokat és bizonyos lehetőséget a beilleszkedésre anélkül, hogy teljesen egyedül maradnának. Nem jelentette, hogy könnyű lett volna. Azt jelentette, hogy lehetséges volt. Így József elvitte Máriát és a gyermeket Júdeán kívülre, mielőtt az erőszak elérte volna az ajtajukat, és a határ túloldalán telepedtek le, idegen földön élve, a munka és az anonimitás által fenntartva, miközben Betlehemben Heródes terrorja a menekülésre képtelen házakra hullott. Egyiptom, Heródes halála és a óvatos visszatérés Galileába. Egyiptomban a család élete a száműzött számára fenntartható minimumra szűkült, anonimitásra, munkára és csendre. Nem rendelkeztek kiterjedt garantált hálózattal, de nem is estek teljesen üres térbe. Egyiptomban generációk óta jelentős zsidó jelenlét volt, különösen a városokban, ahol a diaszpóra nőtt és beilleszkedett a helyi gazdaságba. Ez a valóság lehetővé tette, hogy egy olyan ember, mint József, munkát találjon anélkül, hogy túl sokat kellene magyaráznia a történetéről. Javítani, rendbehozni, építeni, megoldani azt, amit mások nem tudtak saját kezükből megoldani. A száműzetés azonban nem pihenés volt. Ez egy folyamatos éberség alatt álló élet volt. A határ nem volt tökéletes pajzs. Távolság volt, és néha a távolság az egyetlen dolog, ami elválasztja a családot egy halálos parancstól. Józsefnek mindent mérlegelnie kellett, hol éljen, kivel beszéljen, mit mondjon, mit hallgasson el. Egy kézműves a kenyerét az ügyfelekkel és a szomszédokkal folytatott beszélgetéssel keresi meg, de egy menekült megtanulja a minimális beszédet. Mária eközben idegen földön nevelte a gyermeket, eredeti környezete támogatása nélkül, egy olyan gyermeket, aki nőtt, anélkül, hogy tudta volna, hogy a neve, bár még nem terjedt el, politikai fenyegetéssel volt összekapcsolva. Az idő telt, ahogy a száműzetésben telik. Nem grandiózus dátumokkal jelölve, de nyomot hagyva. Jézus abba hagyta a törékeny csecsemő szerepét, és kisgyermekké vált, új erőkkel a lábában, felfedezés vággyal, azzal a függőség és akarat keverékével, amely megváltoztatja egy ház ritmusát. Ebben a szakaszban a túlélés még igényesebbé vált. Egy gyermek, aki kúszik, majd járni kezd, arra kényszeríti a házat, hogy biztonságosabb legyen, több étellel, több rutinnal. És ezek a rutinok egy olyan helyen, ami nem a tiéd, kétszer annyiba kerülnek. Az a fenyegetés, ami elűzte őket, eközben továbbra is aktív volt Júdeában. Heródes volt ennek a veszélynek a középpontja, és amíg Heródes élt, nem volt lehetséges visszatérés. De a személyes hatalomnak biológiai korlátai vannak. Heródes megbetegedett, legyengült és meghalt. Halálával a közvetlen üldöztetés elvesztette azt az embert, aki azt elrendelte. A hírkaput nyitott, de nem garantálta a biztonságot, mert a királyság nem tűnt el a király halálával, újra szerveződött. Heródes területét a fiai között osztották fel, és a legkényesebb régió, Júdea Jeruzsálemmel Arkhélau irányítása alá került. Ez a név számított, mert Arkhélau nem volt kisebb vezető. Volt hatalma és híres volt az erőszakról. A belső feszültségek Júdeában nem csökkentek Heródes halálával, bizonyos szempontból még kiszámíthatatlanabbá váltak. Ekkor újra az álom irányítást nyújtott. József kapta az utasítást, hogy térjen vissza Izrael földjére. A közvetlen veszély elmúlt. Akik a gyermek életét keresték, már nem voltak ott. De a visszatérés nem jelentette azt, hogy visszatérjenek a kiinduló pontjukra, mintha semmi sem történt volna. Ez azt jelentette, hogy vissza kellett lépniük egy olyan területre, ahol a politika újra szerveződött, ahol a vezetők nevei megváltoztak, de az ellenőrzési gyakorlatok továbbra is éltek. József óvatosan készítette elő a visszatérést, ami már a jellemének része volt. A visszatérés útvonalak keresztül, ellenőrzéseknek kitéve, a biztonság szabálytalan útjain a szerencsére hagyatkozva járt.
De a visszatérés olyan dolgokat is kínált, amit Egyiptom nem tudott adni. Teljes kulturális hovatartozást, ismert közösségi életet és lehetőséget a gyermek felnevelésére saját földjén, anélkül, hogy örökké idegenként kellene élniük. Az első logikus impulzus az lett volna, hogy visszatérjenek Júdeába, talán Betlehembe, ahol a gyermek született és ahol már éltek egy ideig. Azonban ez a lehetőség ütközött egy konkrét ténnyel. Archélau uralkodott ott. És a történet megőriz egy lényeges részletet. József félt Júdeába menni, amikor megtudta, hogy Archélau apja helyett uralkodik. Ez a félelem nem babona volt, számítás. Egy új vezető erőt mutathat, hogy megerősítse hatalmát. Egy népszerűtlen vezető elnyomhat, hogy fenntartsa pozícióját. És egy messiási elvárásokkal teli régióban minden szó a született királyról új kezek által újrahasznosítható volt. Ezért József megváltoztatta irányát. Ahelyett, hogy Júdeában telepedett volna le, észak felé, Galilea felé indult. Ez a választás stratégiai logikát hordozott. Galilea más adminisztráció alatt állt, kevésbé kapcsolódott Jeruzsálem vallási és politikai központjához, más felügyeleti dinamikával. És Galilea belsejében Názáret volt a tökéletes célpont. Egy hely presztízs nélkül, távol a nagy központoktól, elég kicsi ahhoz, hogy észrevétlen maradjon a nagy politikában, de elég stabil ahhoz, hogy élhessenek. A visszatérés Názáretbe nem volt diadalmas bevonulás. Csendes visszailleszkedés volt. József újra csak egy kézműves volt a nép szemében, egy férfi, aki dolgozik, javít, teljesít. Mária visszatért egy olyan környezetbe, ahol a történetek súlyosak, és ahol a múltját emlékezhették, vagy újra értelmezhették. De most egy kisgyermekkel tért vissza, és ez a gyermek állandó társadalmi tényező volt. Mária teste már nem volt a bíráskodás középpontjában. A gyermek volt az. És mégis Názáret valami olyat kínált, amit Júdea nem. Politikai láthatatlanságot. A ház újra szerveződött diszkrécióval. Nem volt lehetőség arra, hogy ismét felhívják magukra a figyelmet. A gyermeknek úgy kellett nőnie, mint a falu gyermekei. Egyszerű feladatok között, egyszerű játékokkal, megfigyelés által tanulva. József ebben a szakaszban a normalitás felépítésével foglalkozott. A normalitás számára pajzs volt. Minél normálisabbnak tűnt a család, annál kevésbé keltett érdeklődést. Minél kiszámíthatóbb volt a rutinjuk, annál kevesebb tüzelőanyagot adott a kívülállók képzeletének. És miközben ez a normalitás telepedett meg, Júdea tovább változott. Archélau kormányzása nem vált stabilabbá. Igazgatási módja annyira konfliktusos és elutasított volt, hogy idővel Róma eltávolította a hatalomból. Ez mutatja, hogy József félelme nem volt túlzás. Archélau problémás vezetőként ismert volt még az imperiális logika keretein belül is. A régiót később közvetlenebb módon a római közigazgatás vette át. De addigra a család már messze volt, északon, és a gyermek egy olyan helyen nőtt fel, ahol senki sem kereste. Názáret ismét menedékként szolgált, nem falak miatt, hanem jelentéktelenség miatt. Ott Jézus a kisgyermekből tudatos gyermek lett, képes utasításokat megérteni, segíteni, és a világot már nem csecsemőként nézni. Története, amely az uralkodói rendeletekkel és valós fenyegetésekkel kezdődött, a mindennapi élet rétegeibe burkolódott. Egy szerény ház, egy mesterség, egy anya, aki emlékezett, egy apa, aki mérte a kockázatokat. Így telepedtek vissza, anélkül, hogy bejelentkeztek volna, anélkül, hogy bármit követeltek volna, és a gyermek Názáretben közönséges névvel és mindennapi élettel nőtt fel, miközben Júdea távol tombolt, olyan férfiak által irányítva, akik elestek és másokkal helyettesítették őket. A rejtett évek Názáretben visszatérés, neveltetés és a templomi epizód.
Nazaretben a visszatérés nem hozott tapsot vagy nyilvános jeleneteket. A család úgy telepedett le, ahogy bármelyik háztartás próbál túlélni, rutinnal, diszkrécióval és munkával. A falu kicsi volt, korlátozott forrásokkal, és a mindennapi élet megbízások, aratások, minimális cserék és rokoni kapcsolatok mentén zajlott. József számára ez azt jelentette, hogy visszatérhetett ahhoz, amit biztosan tudott csinálni, kézzel dolgozni, konkrét szükségleteket megoldani, a házat a mesterségével fenntartani. Nazaret közel volt Galilea nagyobb központjaihoz, és a Sepphoриsszal való közelsége miatt, bár a falu vidéki módon élt, a római világ nem volt absztrakt ötlet. Közeli környezet volt, kulturális és gazdasági jelenléttel, néhány kilométerre, bár nem irányította a mindennapok ritmusát. Jézus ebben a keretben nőtt fel. Nem úgy, mint a valódi világtól elzárt gyermek, hanem mint egy falusi fiú. Megfigyelés útján tanult, korán elsajátította a társadalmi szabályokat, megértette, hogy a munka az étel alapja, és hogy az étel nem hullik az ölünkbe véletlenül. Ilyen háztartásban a gyermekkornak gyakorlati értelemben rövid volt. Nem azért, mert hiányzott volna az érzelem, hanem mert a szükség siettetett. Egy gyermek korán kezdett segíteni, eleinte apró feladatokat, később valós felelősségeket. A ház rendet követelt, a gazdaság fegyelmet, a falu pedig normális viselkedést. A normális élet ezen a családnál pajzsként szolgált. A vallásos élet szintén szerkezetileg a növekedés része volt, nem külön téma, hanem a hovatartozás nyelve. A közösség a gyakorlathoz igazodott. Imádság, ünnepek, rendszeres tanítás, ősi történetek emlékezete és szabályok betartása. Jézus szövegeket, történeteket és vitákat hallgatott, amelyek meghatározták, kik ők és mit várnak tőlük. A tanulás nem csak az olvasásról szólt, hallgatni, megjegyezni, ismételni, kérdezni. Ebben a világban a jó kérdések feltevése és a történetek mindennapi élethez való kapcsolása valódi intelligencia formának számított. Maria eközben különleges emlékezetet hordozott. Amit átélt, nem válhatott stabil nyilvános beszélgetéssé, mert a falu nem működött magánkinyilatkoztatásokkal. Így Maria megőrizte, rendszerezte és megtartotta. A csend nem volt üres, védelem volt. József szintén a csendet módszerként értette. Átmentek a számüzetésen, és egy gyerekkel tértek vissza, aki növekedhetett anélkül, hogy keresnék. Ami védte őket, nem külső erő volt, az volt, hogy egynek tűntek a sok közül. Az idő múlásával József alakja kevésbé látszik a későbbi történetben. Nincs végső jelenet, nincs kőbevésett dátum. Egyszerűen abba hagyja a feltűnést. Egy kézműves családban ez a hiány nem szimbolikus jelentőségű, anyagi változásként érzékelik. Ha József nincs, a ház termelői struktúráját újra kell szervezni. És ez elkerülhetetlenül azt jelenti, hogy Jézus már korán egyre nagyobb szerepet kapott a háztartásban. Nem sorsként, hanem szükségként. Az évek így teltek, munka, közösség és vallásos gyakorlat között, amíg el nem érkezett egyike azoknak a pillanatoknak, amelyek az akkori zsidó életben ismétlődtek. A zarándoklat Jeruzsálembe az egyik nagy ünnepre, különösen a húsvétra. Galileából Jeruzsálembe utazni nem volt olyan, amit egyedül és stratégia nélkül csináltak volna. Karavánokban, rokonok és ismerősök nagy csoportjában utaztak, biztonsági és logisztikai okokból. Könnyebb volt az útvonalakat megosztani, közel aludni, a gyerekeket több felnőtt között védeni, az ételt elosztani és a veszélyeket figyelni. Ebben a kontextusban a család Jeruzsálembe való mozgása nem kivételes tett volt, hanem egy közösségi, vallásos gyakorlat, amely összekötötte a perifériát a központtal. Jézus 12 éves volt, amikor bekövetkezett az a történés, amely rövid időre megtörte a normális élet rétegét. 12 év nem teljes gyerekkor.
Ez az átmenet kora volt. Egy fiú elég nagy ahhoz, hogy egy csoportban mozogjon, felnőttekkel beszéljen, utasításokat kövessen, és ne legyen mindig az anyja kezénél. Épp ezért volt lehetséges a későbbi hiba. Egy karavánban egy gyerek lehet unokatestvérekkel, szomszédokkal vagy barátokkal, az ellenőrzés eloszlik. És amikor minden működik, mint mindig, senki sem gyanítja, hogy valami kikerült a kerékpályáról. Az ünnep végeztével a csoport visszaindult. József és Mária azt feltételezték, hogy Jézus valamelyik rokonával vagy a gyerekcsoporttal van. Egy teljes napot gyalogoltak ezzel a feltételezéssel. Csak amikor a mozgás megállt, és elérkezett az összegyűlés ideje, nyílt meg az üresség. Jézus nem volt ott. Abban a világban egy gyerek elvesztése nem volt kicsi aggodalom. Valódi veszély volt. Eltűnés, baleset, erőszak. A reakció azonnali volt. Vissza Jeruzsálembe. A visszatérés sem nyújtott megnyugvást. A város nagy, zsúfolt, zavaros volt, és a gyerek bárhol lehetett. Ismerősök között, átjáró helyeken, azokban a terekben keresték, ahol egy fiú kíváncsiságból vagy figyelmetlenségből maradhatott. A történet keményen hangsúlyozza, 3 napba telt, mire megtalálták. Nem teljesen világos, hogy ez a 3 nap tartalmazza-e az indulás és visszatérés napját, vagy 3 teljes napot a városban. De a lényeg az idő súlya. Egy anya és egy apa számára ebben a helyzetben 3 nap szakadék. Amikor végül megtalálták, nem volt sérült, nem rejtőzködött félelemből, nem sírt. A templomban volt, udvarkoknál, ahol tanítottak és vitattak. Ült a mesterek között, hallgatott és kérdezett. A jelenet nem írja le, hogy Jézus prédikált volna, mint egy felnőtt, hanem aktívan és értelmesen vett részt. Kérdések, válaszok, megértés. És a hatás azonnali volt a hallgatókra. Csodálkozás az értelmezése miatt. Mária és József a rettegés tapasztalatából reagáltak, nem elméletből. Amikor meglátták, a meglepetés keveredett a fájdalommal. Mária egyenes mondattal szólt hozzá, kétségbeesve keresték. Ez a szó kétségbeesés, nem díszítés. Ez annak az állapota, aki úgy érzi, elvesztette gyermekét egy hatalmas városban. Jézus válasza rövid és zavarba ejtő volt. Miért kerestetek engem? Nem tudtátok, hogy atyám dolgával kell törődnöm? A mondat döntő élt hordoz, mert prioritást állít fel. Nem tagadja a családját, és nem lenézi őket, de egy magasabb tengelyt jelöl, mint a ház. És ez a tengely, 12 évesen, a templomban elmondva, megértési szakadékot hoz létre. A történet szerint nem értették teljesen, mit mondott. Nem azért, mert képtelenek lettek volna, hanem mert a mondat egy még ki nem bontott sorsra mutat. A feszültség után Jézus nem szökött el, és nem lázadt. Visszatért velük Nazaretbe, és folytatta a szokásos életet az ő hatalmuk alatt. Az epizód jelként maradt, rövid betörés, amely nem vált azonnali szolgálattá. Visszatért a munka, a rutin és a diszkréció. A történet ezt az időszakot egy konkrét formulával foglalja össze. Jézus növekedett bölcsességben, testi méretben és kegyelemben Isten előtt és az emberek előtt.